Már hagyományá vált Jászapátin, hogy a jászsági randevú kulturális programsora egy nyáresti koncerttel kezdődik. A város lakóinak és a környékben élőknek a koronavírus járvány miatt elrendelt korlátozások miatt le kellett ugyan mondania az elmúlt hétvégén a nagymúltú eseménysorról, de a városi vegyeskart tagjai megrendezhették koncertjüket. A program megszervezésében közreműködött a Kis Szent Teréz Kamiliános közösség, a rendezvényt támogatta a város önkormányzata és Kocsis Sándor címzetes esperes. Hangversenyünket a nyár legnagyobb rendezvényének, a jászsági randevú előestéjén szerettük volna megrendezni. Idén a 31. jászsági randevú a kialakult járványhelyzet miatt sajnos elmaradt. De ez a hangverseny az előírt szabályok betartásának figyelembe vételével megtartható. Ezzel a koncerttel tisztelgünk a jászsági randevú megalapítója, Mihály Béla kerámikus művész emléke előtt. A közönség és a kórus tagjai is nagyon várták már a hangversenyt. Már 4 hónapja nem találkozhatunk a kórus tagjaival, és a legelső próba alkalmával még saját magamnak is meglepő volt a kórusnak a teljesítménye. Ugye kipihenték magukat sokakon, sőt, szinte azt mondom, hogy mindenki láttam, hogy ki volt simulva, ki volt pihenve. Ez a hangszálakra is érthető. Az újra találkozás öröme dr. Rész Lóránt orgonaművész számára is különlegessé tette a koncertet. A hosszú elzártság után már mindenki nagyon szeretett volna megnyilvánulni zeneileg, művészileg, hiszen az embernek egy ösztönös igény az, hogy kifejezze önmagát. A zenészek, akik pedig hozzá vannak ehhez szokva, ez különösen felfokozottan élték meg ezt az elzárt időszakot. Bemutatóra egy francia impressionista összeállítással készült a művész. Ennek az a különlegessége, hogy a francia színeket kikeverni orgonán sokkal nehezebb, mint esetleg zongorán vagy más hangszeren, tehát egy olyan szuper orgona kell ehhez, amin meg lehet ezeket szólaltatni. A jászapáti orgona ilyen. A kis boldogasszony plébánia templomban megszervezett koncert fellépője volt a Jászberényi Palotás János vegyeskar is. A szomszédváros nagymúltú vegyeskarát Ecseri Péter vezényelte, a hangverseny folyamán zongorán kísért Balogh József zongoraművész.